Roy Krisztina, Tévelygők. Első rész. Tölgyesvölgyben. Tölgyesvölgye régóta ember lakta vidék volt. Lakói változtak ugyan, egyesek jöttek, mások elköltöztek, a világ azonban mit sem törődött velük. Katolikusok, evangélikusok békében laktak egymás mellett. Ha megfizették az állami és az egyházi adót, és derék fiaikat odaadták katonáknak, senki sem törődött velük, hogyan élnek. A pap megkeresztelte a gyermeket. Télen aztán, ha hiányos öltözetükben el tudtak menni az egy-két órajárásra fekvő, járhatatlan utakon, megközelíthető iskolába, oktatásban részesültek. Ha nem, sem írni, sem olvasni nem tanultak. De nem tartották ezt olyan nagy bajnak, hiszen apjuk, anyjuk sem tudott, és miért lennének a gyerekek okosabbak szüleiknél. A nyarat a legelőn töltötték, a gyerekek és a juhokat, libákat, teheneket őrizték. A szülők a mezőn dolgoztak, vagy más elfoglaltság után néztek vasárnap, csak nem mindenki kicsinye, nagyja, gombázni, málnát szedni, vagy eprészni indult. Voltak ugyan, akik a templomba is elmentek, s ha ott a prédikáció alatt elbóbiskoltak, nem ment csodaszámba, hiszen egész héten át úgy elcsigázta őket a nehéz munka. Ha a gyermekek 12 évesek lettek, feliratkoztak a lelkészi hivatalban. Azután tavasszal nem egyszer, borzasztó időben, átázva-fázva jártak a húsvétot megelőző hetekben konfirmáció oktatásra. Ott a lelkész azokat, akik olvasni tudtak, nagy és kiskátéra tanította, a többiek pedig alaposabban megtanulták a mi atyánkot, a hiszekegyet és a 10 parancsolatot. Azután felvették őket az egyházba, úrvacsorához bocsátották őket, és így keresztényekké lettek. Amint a fiúk idősebbek lettek, ha volt otthon Bibliájuk, különös előszeretettel olvasgatták Jobb, Dániel és a Zsoltárok könyvét, néha az evangéliumokat is. A nők énekes könyveiket lapozgatták, többre becsülték azt a szentírásnál is. Ha valaki megbetegedett, imádkoztak érte a templomban, de egyúttal a javasasszonyhoz is elmentek. Orvos csak a pappal együtt hivattak, mikor a beteg már a végét járta. Akkor sem tették meg, amit előírt. Ilyenkor mind a haldokló szobájába tódultak, és még a kevés levegőt is teljesen elhasználták, majd, hogy könnyebben tudjon meghalni, vánkosát feje alól kihúzták, esetleg a padlóra fektették őt. Ha így megfulladt, szinte örültek, milyen könnyen múlt ki. Igazán hamar kiszenvedett, jól járt szegény, mondogatták ilyenkor. Szegény emberek voltak, de ha eszem-iszomra kínálkozott alkalom, szívesen vették. Ha gyermek született, nem maradhatott el a lakoma. Keresztkomákat hívtak, mindegyiknek egy véka kalácsot vagy fánkot kellett hoznia, és még valami innivalót is hozzá. Volt azután nagy dínom-dánom. Ha meghalt valaki, a gyászoló rokonságot kellett megvendégelni. A lakodalom rendszerint 3 napig, de volt rá eset, hogy egy álló hétig is eltartott, azután vagy fél esztendeig fizethették a szatócsnál az adósságot. Vasárnap délutánként, kora tavasztól késő őszig szólt az erdőben a muzsika, és táncolt a fiatalság, télen pedig a kocsmában folytatták. Így éldegeltek évről évre, és azok, akik közelről sosem vették őket szemügyre, így írtak róluk: a mi jó, csendes, jámbor népünk. Valóban csendesek voltak, de ha lerészegettek, szitkozódtak és káromkodtak, hogy csak úgy dörmögött. Szívélyesek, vendégszeretők voltak. Ha idegen vetődött be hozzájuk, szívesen fogadták és megvendégelték mindenféle jóval, amiük csak volt. Kegyesek is voltak a maguk módján, de senki sem törődött velük, sem az atyákkal, sem a fiaikkal. Senki sem figyelmeztette őket, jó vagy rossz-e az, amit tesznek. A virághímes völgyölén, mely már kora tavasszal teljes pompájában virult, egymástól gyümölcsökkel, rétekkel elválasztva, a fenyves erdő szélén 3 ház húzódott meg,
egy nagy parasztház, egy patakmosta rozog a malom, és egy vén diófa árnyékában heverő, düledező kunyhó. A 3 hajlékot már több mint 100 esztendeje 3 család lakta. Harasztiék, Balaskóék és Karacsék. Harasztiék ember emlékezet óta mindig földművesek voltak. Sok szántóföldjük, rétjük, meg gyümölcsösük volt, s amíg nem jártak a vonatok, nem egyszer Bécsig is elfuvaroztak. Balaskó molnár volt. Volt vize mindig bőven, tölgyes völgye és vidéke nála őröltetett. Karacsék pedig takácsok voltak, vásznat és gyapjú kálmét szőttek. A kunyhón kívül csak egy kis kertjük, meg egy darab karétjük volt. Nem is szereztek többet soha. A 3 család éveken át jó szomszédságban élt egymással, szinte mint egy család. Segítettek egymásnak a munkában, kölcsönösen kisegítették egymást. A 3 házban volt gyermek mindig bőven. Ezek együtt játszadoztak, együtt jártak a rétre legeltetni. Mikor nagyobbak lettek, együtt mentek táncolni is. Egy szóval megosztották minden örömüket, bánatukat. Jelenleg azonban másképp állt a dolog. Karacs, Takács meghalt. Gyermektelen özvegye pedig egy idegen gyermeket nevelgetett a saját fiaként. Balaskóék családjából csak Balaskó Márton és Mariska leánya, 2 kis fiúcska és az idősebb testvér fia, Miska élt. Harasztiék ellenben sokan voltak. Élt még a nagyapa, fia, Tamás, a ház jelenlegi tulajdonosa, azután Anna leánya, aki gyermekségétől fogva P. városban szolgált, és ott férjhez ment, azután Tamás felesége, Katalin és 2 fia, Bandi és Pista, valamint Bandi felesége, Betty 2 kis gyermekével. Éppen elegen voltak, Harasztiék azonban könnyűszerrel eltartották a népes családot. Haraszti Pista, Balaskó Miska és Karacs Péternél jobb barátokat keresve sem lehetett volna találni. Mindhárman egyformán jó barátságban éltek Balaskó Mariskával. Egyszer egy állítólag elmozdított határkő miatt Haraszti és Balaskó összekülönböztek. Karacsné is beleártotta magát a dologba, és már 3 esztendeje vitatkoztak. A fiatalok azonban jó barátok maradtak, pedig nagyon különböző természetűek voltak. Szinte csoda volt, milyen jól megértették egymást. Pista jó tanuló volt, az iskolába kikerülve is sokat olvasott. Később szívesen járt fuvarozni Bécsbe vagy Dél-Magyarországba, így mindig hallott egy és más újdonságról, eseményről. A fiatalság körében vidám, különben komoly, elgondolkodó volt. Olyan dologban tépelődött, amire Tölgyesvölgyében senki sem adhatott volna neki felvilágosítást. Balaskó Miska, ha csak tehette, kerülte az iskolát. Nem sokat kínoszta magát tanulással, de mivel jókedvű fiú volt, mindenki szerette. Karacs Péter nagyon neveletlen gyerek volt. Nevelőanyja nem iskoláztathatta, írni, olvasni az öreg Balaskó tanította meg. Ahogy Péter legény sorba jutott, mindenki kerülte vele az összetűzést, mert volt azután hadd-elhadd. Pistán és Mariskán kívül nem hallgatott senkire sem, de ezektől mindent elfogadott. Jó lehet, Mariska fiatalabb volt a fiúknál, mind a 3 nagyra becsülték. Így élt a 3 család megelégedetten, s ami a fiatalokat illeti, igazán kellemesen teltek napjaik. De valami olyan jött közbe, amire senki sem gondolt. Pistát besorozták katonának. Lett erre nagy sírás, rívás. A mama és az egész család azt hajtogatta, ezt nem bírják túlélni. Elszontyolodtak a pajtások, és maga Pista is elpityeredett, ha senki sem látta. Maga előtt látva a szép, szabad természetet, elszorult a szíve a gondolatra, hogy 3 hosszú esztendőt kell majd a városban töltenie. Csak Mariska vigasztalta. Nem baj, Pista, legalább világot látsz, mondta. Sok olyat tanulhatsz majd, amiről itt közöttünk sohasem hallottál volna. Meglátod, hogy észre sem vesszük, hogy elrepül az idő.
Valóban így is lett. Napok teltek, hetek múltak egymás után, Harasztiék megszokták, hogy Pista nélkül végezzék dolgukat. Nem is szomorkodtak többé. Nincs semmi értelme, mondták, így kell ennek lenni, és vágták Pista leveleit. Pista is feltalálta magát az idegenbe.